Nagyon nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök minden kedves vendéget, és külön köszöntöm Mészáros Attila alpolgármesterület a fehérvári versünnepesek estjén, az adventi Vershow című programon, amit jó magam, a Misztrel Együttes és a verstáboros társaim állítottunk össze önöknek advent és a közelgő ünnepek alkalmával. Úgyhogy fogadják nagyon sok szeretettel az előadást, és töltsék kellemesen az estét. Köszönöm szépen! Juhász Gyula, karácsony felé. Szép tündérország támad föl szívemben ilyenkor decemberben. A szeretetnek csillagára nézek. Megszáll egy titkos, gyönyörű igézet ilyenkor decemberben. Bizalmas szívvel járom a világot, s amit az élet vágott, behegeztem a heget a szívemben. S hiszek újra égi szeretetben ilyenkor decemberben. S valahol csak kétkedő beszédet hallok, szomorún nézek, a kis Jézuska itt van a közelben. Legyünk hát jobbak, s higgyünk rendületlen, s ne csak így decemberben. Ady Endre, karácsony. Harang csendül, ének zendül, messze zsong a hálaének. Az én kedves kis falumba karácsonykor magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel borul földre imádkozni. Az én kedves kis falumba a messiás boldogságot szokott hozni. A templomba hosszú sorba indulnak el ifjak, vének. Az én kedves kis falumba hálát adnak a magasság istenének. Mintha itt lenne a nagyisten szent kegyelme súgna szálna, az én kedves kis falumban minden szívben csak szeretet lakik máma. Bántja lelkem a nagyváros durva zaja. De jó volna ünnepelni odahaza, de jó volna tiszta szívből, úgy mint régen fohászkodni. De jó volna megnyugodni. De jó volna mindent elfeledni, de jó volna játszadozó gyermek lenni. Igaz hittel, gyermekszívvel, a világgal kibékülni, szeretetben üdvözülni. Ha ez a rege igaz hitté válna, ó, de nagy boldogság szállna a világra. Ez a gyarló ember, ember lenne újra, talizmánja lenne a szomorú ótra. Golgota nem volna a földi élet, egy erő hatná át a nagy mindenséget. Nem volna más vallás, nem volna, csak ennyi. Imádni az Istent és egymást szeretni. Karácsonyi rege, ha igaz hitté válna, igazi boldogság szállna a világra. Maja Mihály, karácsony. Te most is az vagy, áldott szent karácsony, mi Betlehemben legelőször voltál. Újjászülője a kerekvilágnak. Hitünk napfénye, s a szívünkben oltár. Az angyalok ajkán a hozsánna ma is elhat a pásztorok füléhez. Skoldust, királyt vezet ma is a csillag az üdvözítő jászol bölcsőjéhez. Te most is az vagy, csak mi változánk meg. Csak nekünk ócska minden, ami régi. Nem hallgatunk az angyalok szavára, s nem kell nekünk a csillag sem, ha égi. Mennek a pásztorok seregben, de nem a Jézus jászol bölcsőjéhez. Mennek a bölcsek és királyok, de nem az élet örök kútfejéhez. Ó, szent karácsonyi csillagvilága, ragyog csak változatlan újra. Az én lelkem csak téged vár, s tőled 100 lidércfény közt el nem tántorodna. A gyermekhit hófehér palástját terítsd rám csak egy éjszakára, s én megáldlak.
síromig követlek. Ó, szent karácsonyi csillagvilága! Kosztolányi Dezső. Téli alkony. Aranylanak a halvány ablakok, küzd a sugár a hambazó sötéttel, fönn a tetőn sok vén kémény pöfékel, a hósik messze sejmesen ragyog. Beszélget a kályhánál a család, a téli alkony nesztelen leszállott.
Mint áldozásra készülő leányok, csipkés ruhába állanak a fák. Hazatérő, félve, csöndesen lép, retteg zavarni az út szűzi csendjét. Az ébredő nesz álmos, elhaló. És az unszín égből, a halk éjszakában táncolva, zengve és zenélve lágyan, fehér rózsákként hull alá a hó. Halványpiros hegyi virág ödeli lábát a keresztnek. Távolról a sötét fenyők, titoktudó konok erők feléje gyökeret eresznek, és ölelik a föld alatt. Így rejtik el imádatuk. Olyan szép itt, és oly szabad. Alatta kanyarog az út, és még mélyebben a patak. Szent arcán kín, és örök remény. Az zúgó vízbe letekint, s mosolyg a vad patak dühén. Azt mondtad, rossz voltam, s jónak remélsz. Ülj inkább mellém, ha még ide férsz. Úgyis a szívem fent lóg egy kilincsen. Mindenem megvan, de lásd, semmém sincsen. Mi van veled, Isten? Hogy lettél szétok szó? Mi van veled, Isten? Tudom, hogy nem voltam jó. Mi van veled, Isten? Hogy lettél ilyen más? Mi van veled, Isten? Ugye nem én vagyok a hibás? Hogyha itt lennél, most mesélhetnél, suttognál akár a keleti szél, de keletről nem kél, csak ezernyi felhő. Áznak a szívek, de sehol egy ernyő. Hívlak, de még se jössz, nélküled félek. Nem tudom, mi vagy te, árnyék vagy élet. Ne hagyd, hogy elveszem fikarcnyi kincsem. Ne hagyd, hogy rám nőjön vétkes pilincsem. Veled, Isten, hogy lettél szétok szó, mi van veled, Isten? Én tudom, hogy nem voltam jó, mi van veled, Isten? Hogy lettél ilyen más, mi van veled, Isten?
Tompa Mihály, karácsony estéjén. Nem hallod-e? Kopogtat valaki. Told hátra, édesanyja kereteszt. Sötét van kün, erősen fú, esik. Ereszd be a szegény utast, ereszd. Boldogtalan kinek ma útja van, s ott éri a szent est, hol idegen. Csak erre, erre, bátran egyenest, a szó elég jókor lesz ideben. Ifjú és vándor, akár a mi fiunk. Isten hozott, oldozd le saruid. Jól ég a tűz, melengest fel magad. Szemköz fogott a csapkodó vihar, hajfürtöd a két orcádhoz tapadt. Szenvedés az utas élte most. Szél az ostora, s köd a kísérete. Hol vagy most te, drága fiunk? Erre, gyere, közelebb! Úgy hátra miért vonulsz? Tét köztünk az asztalnál a hely, szerény tálunk mellett bor és kalács. Elégülj meg, vidulj fel, és ünnepelj! Vendégünk vagy, és szállást ad-e fedél, alatt a szél, hideg, ne félj, hogy árt. Megosztjuk, mi jót kapunk veled. Told erre azt az üres pohárt. Hol ünnepelsz te most, drága fiunk? Aztán beszélj, hadd halljam szavad, s hogy ifjú szívednek mi álma van. Nagy szél után kellett eredned a széles világnak, így fiatalon. Élnek-e még szüleid, akiket úgy érdekel, szerencséd és bajod? Hazafelé fordul-e már utad, vagy a tieid még messzebb hagyod? Miként a mi kedves, rossz fiunk? Mert úgy van az, oly balga a szülő, hogy a fiak serdült korára vár, akkor kiszállnak, és árván marad üres fészkében az anyamadár. Bár szüntelen fáj, ilyenkor ont az a hiány legkeserűbb könnyűt, midőn az édes, szent alkalom nagyot, kicsint a háznál összegyűjt. Mikor térsz meg, mi várva várt fiunk? Mikor telnek be édes álmaink? Akkor lenne végóránk is nyugodt. De ím éjfélt üt. A hívő világ e nagy s dicső ünnepre eljött, hogy új és szent érzések között hallgassuk meg a váltság örök szavát. Hajtsuk fejünket nyugovóra most. Jer, a vetett ágy vár. Jó éjszakát. Jó éjszakát, mi szeretett fiunk. Ellen Alexandra Milne, János király karácsonya. János király nem volt jó. Volt görbe dolga sok. És néha senki sem szólt hozzá. Így teltek a napok. És aki látta, nem köszönt. Szótlan tovább haladt. Csak gőgös pillantása hult Jánosra. És tovább vonult. Ő némán állt, és elpirult koronája alatt. János király nem volt jó, nem kedvelték, tehát nem látogatták. Hasztalan forralt mindig teát. S ha eljött a december, karácsony csillaga, polcán a sok kis cédulát, mely boldog ünnepet kívánt, soha nem írt a jó barát, csak mindig ő maga. János király nem volt jó, és ajándékot, noha vágyott rá, nem is kapott sok éven át soha. De karácsonykor mindig, míg szépen énekelt a lantos, és jó pénzt kapott,
Ő harisnyával caplatott a kéményhez. Kirakta ott, s félő reményekelt. János király nem volt jó. Így magányosan élt. Egyedül tervelt levelet még a tetőre ért. Leírta és kirakta. Így kért, fájdalmára írt. E lap mindenkihez kiált. Szent karácsonyhoz legkivált. Sarkában nem János királyt, csak szerényen Jancsit írt. Szeretnék egy kis puskát, és egy kis édességet, és egy kis csokoládét szopogatás végett. A narancsot se bánom, a diót szeretem. Úgy szeretnék egy zsebkést, mely vígan szeletel. És ó, karácsony apó, kérlek, hogy kegyesen hozz egy igazi nagy piros gumilabdát nekem. János király nem volt jó. A csatorna csövön szobájába csúszott megint, és várta, hogy mi jön. És egész éjjel ott feküdt. Félt, és remélt bután. No, azt hiszem, ő járhatott. A homloka is izzadott. Biztos ajándékot hozott sok hosszú év után. Jaj, felejtsd el a puskát! Felejtsd az édességet! Csokoládé sem kell szopogatás végett. A diót, narancsot már nem is szeretem. És van már zsebkésem is, mely majdnem szeletel. De ó, karácsony apu, kérlek, hogy kegyesen hozz egy igazi nagy piros gumilabdát nekem. János király nem volt jó. Karácsony reggele eljött vidáman, s számtalan szép ajándék vele. A harisnyákban játékok, sok-sok kíváncsi szem mindenre boldogan tekint. János mogorván mondja. Mint sejtettem, úgy történt megint. Számomra semmi sem. Szerettem volna puskát, és egy kis édességet, és egy kis csokoládét szopogatás végett. Kértem diót, narancsot, mert nagyon szeretem. És minthogy nincs zsebkésem, hát nem is szeletel. És ó, karácsony apu, nem hoztál kegyesen egy igazi nagy piros gumilabdát nekem. János király kinézett durcásan ablakán. Lent nagy vidáman játszott sok fiús, kislány. Mind irigyelte őket. Állt rendületlenül. S hát íme, pirosan beszáll egy jó nagy labda. A király fején pördül, de meg nem áll, s az ágyára röpül. És ó, karácsonyapó, háláját rebegi, mert hoztál egy nagy, igazi gumilabdát neki. Karácsonyi szeretet. Mikor Szent Karácsony angyalai szállnak, öröm a vendégem minden igaz háznak. Eltörpül ilyenkor a lárma, az árnyék, megszépül a szívben minden igaz szándék, mert karácsony este Isten jár a földön, hogy templomává váljék minden szív és hajlék. Mikor Szent Karácsony csillagfénye árad, termőöle nyílik minden barázdának. S míg száll a szikra a fenyőágon, szaporodik a sok mag szerte a világon. A megszentelt földbe az Isten veteget, s minden elvetett mag szeretetet terem. Köszönjük szépen, most pedig felkérem Mészáros Attila polgármester urat, hogy tartsa meg beszédét.
Kedves fiatalok, hölgyeim és örömmel tisztelettel köszöntöm Önöket Székesfehérvár önkormányzata nevében, és nagy öröm, hogy a hagyományt tudjuk folytatni, és idén is néhány nappal szenteste az ünnep karácsony előtt tudunk ebben a körben találkozni, és hallgathatjuk, csodálhatjuk a fiatalok fantasztikus munkásságát, akik igazi példaképek ma Székesfehérváron. Példaképek azoknak a fiataloknak, akik osztálytársaik, diáktársaik, de azt gondolom, hogy bátran mondhatjuk, hogy nekünk is példaképek, hiszen ők mutatják meg, hogy vannak olyan fiatalok, akik értik, szeretik a magyar nyelvet, a kultúrát, a magyar irodalmat, és azt gondolom, hogy nekünk kötelességünk őket támogatni, megbecsülni, és örülök, hogy ez a mai nap is létrejött. És köszönöm nekik nem csak a ma estét, hanem azt gondolom, hogy az egész évet, a március 15-ét, az október 23-át, és még sorolhatnám azokat a városi rendezvényeket, amelyeken ott vannak, lelkesek szerepelnek, és azt gondolom, hogy mindig vagy mosolyt, vagy könycseppeket csalnak a szemünkre. Én ezt köszönöm meg a fiataloknak, kívánom valamennyünknek, hogy a ma elhangzott gondolatokból minél többet tudjuk magunkkal vinni, és tegyük családjaink, szeretteink elé szenteste és az ünnepek alatt ezeket a gondolatokat. És köszönöm a Mistral együttesnek is, akik néhány pillanat múlva színpadra lépnek, hogy ismét itt vannak, hogy gazdagítják a ma estét, és hozzájárulnak ahhoz, hogy valóban közösen tudjunk együtt ünnepelni szenteste és karácsonykor. Köszönöm szépen még egyszer figyelmüket, és mindenkinek áldott, békés, szeretetteljes ünnepeket kívánok. Köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönjük a polgármester úrnak, és akkor most pedig következzék a Mistral együttes. Fogadják őket sok szeretettel. Nagyon a jó Isten, szép estét mindenkinek, picit sok itt a húr, ezeket próbáljuk gatyába rázni, mert az élő zenének pont ez a bája, hogy egy kicsit rá kell hangolódni a koncertre és az estére. Itt vagyunk advent vége felé, a legrövidebb advent vége felé, ahol ugye összesen 3 hét áll rendelkezésünkre arra, hogy felkészüljünk a találkozásra. És tegnap muzsikáltunk Óbudán, és egy picit az embernek olyan érzése volt, mintha már aranyvasárnap lenne, miközben ugye ezüst vasárnap volt csak tegnap. És már többször elmondtuk, hogy így megérkezni nagyon fontos ahhoz, hogy találkozhassunk egymással. Következzék egy kortárs költő Tándor Márk verse, melynek az is a címe, hogy Advent. Leteszem e jászol elé.
még gőzölök a tál, ég a mics, köszöntesz adventi éj, fénnyel telt téli sötét. Mennyire fontos lerakni a jászol elé sok mindent. Itt vagyunk Fehérváron, és nem először vagyunk itt. Nagy örömmel jövünk ide, vissza mindig. Mégis elmondható azért az, hogy Erdély az a hely, ami összehozott bennünket, és Erdélyből jöttünk aztán vissza ide Fehérvárra. Következzék egy vers onnan. Dzsida Jenő, Arany és kék szavakkal. Miképpen volt éves, pókhálós, fényterem zugában álmodó középkori barát, ki lemosdotta rég a földi vágy sarát, s már félig fennlebeg a tiszta éterem. Ül roppant asztalánál, mely könyvekkel tel is, a nagy betűk közébe kis képecskéket ékel. Madonnát fest örökké arannyal s égi kékkel, míg nem szelíd mosolyjal lelkét kileheli. Úgy szeretnélek én is lámpáson esteli halavány fénye mellett megörökítni, drága arany és kék szavakkal csak téged festeni, míg ujjam el nem szárad, mint romló fának ága. Le nem lankad fejem a béke isteni ölében. Én szerelmem, világ legszebb virága. Esteli halavány fénye mellett megrökítni, drága arany és kék szavakkal csak téged festeni, míg ujjam el nem szárad, mint romló fának ága, s le nem lankad fejem a béke isteni ölébe. Én szerelmem, világ legszebb. Szeretnélek én is lámpások, esteli halavány fénye mellett megörökíteni. Drága arany és kék szavakkal csak téged festeni. Én szerelem,
lámpásom, esteli halavány fénye mellett megyünk. Drága, arany és kék szavakkal csak téged festeni. Míg ujjam el nem szárad, míg romló bánat ága, s le nem lankad fejem a béke isteni ölébe. Én szerelmem világ, legszebb világa. Maradunk egy picit még Erdélyben. Kovács András Ferenc a következő szerző, aki ott él és alkot a mai napig. Csillagcsengő a vers címe, és szeretnénk, hogyha közösen énekelnénk el. Mutatom, hogy mi lenne a feladat. Nagyon egyszerű, de azt végig kéne csinálni. Na, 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 na. Mika fog segíteni, akár ha van kedvetek, kedvük, akkor más szólamot is ki lehet rá találni, csak maradjunk benne a harmóniába, tehát nyugodtan lehet rá énekelni. Akár oktávot, ha valakinek ez túl mély, mutatom még egyszer. Ez a hét most már kellően hűvös, és a halmazállapotváltozás is lassan megtörténik. És van is erre egy dalunk, Szabó Lőrinc írta a verset, Esik a hó. Szárnya van, de nem madár, repülőgép, amin jár. Az a gépet, így ül a ház tetejére, ház tetején sokat rohott, megnézi a rádiót, belebújj a telefonba, visszatöld el a malomba, licit szúrja égre földre, fehér lesz a világ tűve, licit szúrja égre földre, fehér
fehér lesz a város tőle, fehér már az utca, fehér már a muszka, nem tinta a nége, nincs fekete Péter, sehol, de sehol, nincs már fekete. Csak a bodri kutyának az ura hegy. Reggel az utca, a muszka, a néger, a taxi, a maxi, a bod és a Péter, s ráadásul a rádió mindazt kiabálja. Hát mit kiabál? Mindazt kiabálja. Na még egyszer, azért ez olyan... Így csak szállingózik. Mindazt kiabálja. Fehér már az utca, fehér már a muszka, nem pinta a nége, nincs fekete Péter, sehol, de sehol, nincs más fekete. Csak a bodri kutyának az orra hegye. Bodri kutyának az orra helye. Fehér már az utca, fehér már a muszka, nem mintha a nége, nincs fekete Péter, sehol, de sehol, nincs már fekete. Csak a bodri kutyának az orra helye. József Attila megfogalmazta azt a történetet, amit ismerünk a Bibliából is. Mégis érdekes így advent idején elgondolni azt, hogy három király teljesen ismeretlen helyre elindul egy csillag után. És aztán elgondolkozik az ember ezen, hogy saját életével el tudok-e indulni egy csillag után, csak úgy valamerre a vakvilágba, nem tudom pontosan, hogy hova. Hogy én elindulnék-e, azt én most nem tudom, de ezt mindannyiunk felteti magának, hogy ő elindulna a csillag után. Még van rá néhány napunk. Adjon Isten! Adjon Isten! Adjon Isten! Adjon Isten, Jézusunk, Jézusunk, három király mi vagyunk. Lángos csillag állt felettünk, gyalog jöttünk, mert siettünk. Kis juhocska mondta, biztos itt lakik a Jézus Krisztus. Menj hár király a nevem, segíts, édes Istenem! Isten fia, jó napot, jó! Vagyunk mi vén papok. Úgy hallottuk, megszülettél, szegények királya lettél. Lenéztünk hát kicsit hozzád, üdvösségünk égi ország. Gáspár volnék a féle földi király személye. Mánk is megrogyott, hoztunk aranyat atmarékkal, tömjét egész vasfazékkal.
én vagyok a boldizsár, aki szeretsen írul, pirul, Mária, Mária, boldogságos kismama, hulló könnyel záborán át, alig látja Jézuskáját, a sok pásztor, mint muzsikán, meg is kéne szoktatni már. Kedves három királyok, jó éjszakát kívánok! Varga Sándor által megismertük Erdély azon szegletét, amit mindig csak úgy átsuhantunk. De így, hogy ott vagyunk és megállunk, így egy kicsit látunk is, nem csak átrobogunk a táj felett. Vannak emberek közöttünk, és ma is élnek ilyenek, akikre oda kell figyelni. Csak néha átsuhanunk felettük, vagy csak úgy elmegyünk mellettük. És ilyen pásztor emberek ma is élnek, és ott Erdélyben egy kicsit többen. De ha itt körülnézünk, akkor itt a környezetünkben is találunk ilyet. Ilyen volt Pál Pista bácsi, akiről szól a következő dal, Nacsinák Gergely András tollából, Pásztorének. Jeleképpen egy jó hordó ecetet.
keserű lett ez a világ, kóstoltuk eleget, várhozna már a megváltó édesebb kenyeret. Keserű lett ez a világ, kóstoljunk egyebet, várhozna már a megváltó édes bort eleget. Thank you.
Isten! Hey! Héten megtörténik a fordulat, elindulunk a fény felé, és a legsötétebb éjszakát átéljük, és aztán megérkezünk, ahogy a három király is megérkezett, talán mi is megérkezünk. Következzék egy olyan dal, amit nagyon szeretünk énekelni, egy régi imádság is ez, kimenék én ajtóm elejébe. Rengengeti valam.
szájával futogálja vala. Aludj, aludj, Istennek báránya, mindenkinek kívánunk áldott békés és megélt karácsonyt, és most arra kérnék minden verstáborost, hogy jöjjön föl ide a színpadra, és volt egy dal, amit megtanultunk, amit el is tudnánk most énekelni, és el is szeretnénk énekelni, és ugyan lehet ez nyári dal, de itt a télben is ugyanaz a mondani valója. Nagycsinál Gergely Andrásról esett már szó, ez a költemény is az ő műhelyéből származik, Reggeli Regi a címe, és hát egy picit arra buzdít minket, hogy kijöjjünk onnan, ahol vagyunk, hogyha az éppen nem annyira komfortos nekünk. Felhők felettem, betonok alattam, feladtam, itt hagyom a várost, hogy a tengerbe kimossam magam. Minek is kapartam, kocsi meg a parkban felszerel. Megy egy e-mail az égnek, mert a panasz könnyít bevel. Átrakott a posta gázpedált, a szíved amúgy is rég megállt. Átrakott a posta gázpedált, de várt a lámpát, hogy zöldre vált. Amen. Csaká, pámó, kotoró, kotó, szegeledá! Bele is kevettem, mire elhitettem magammal. Az élet napfénytetővel, meg egy légkondival kerek. Nekem a halálom, magam is belátom, semmi más. Megsodor a mámor, s elszív egy napfényes hajnalon. Hát akkor tapost a gázpedált, a szíved amúgy is rég megállt. Hát akkor tapost a gázpedált, de várt a lámpát, hogy zöldre vált. Kezdett a zsebekbe, fejed a magasba feleste, majd a Bermudákon, a homokba temetve megtalálsz. Dagad a vitorla, irántünk kidobva, ó, de kár, várom, hogy kitárul a szemhéja mögötti óceán. Hát akkor tapost a gázpedált, magától behindul, ami megáll. Hát akkor tapost a gázpedált, de várt az élet, hogy zöldre vált. Jelek a homokban, ahova jutottam, mezítláb, homokban mezítláb láthatáron. De persze lehet, hogy déli, lehet, hogy déli báb. Kicsi a világom, szeretem, imádom, nem szabom. Szeretem, imádom az élet egy hálom. Mától szabadnak álmodom magam. Hát akkor taposd a gázpedált,
Hát akkor taposd a gázpedált.